Akár egy filmre úgy emlékszem kisgyerekként régen. Fogalmam se volt az élet milyen négy keréken. Mégis néztem és láttam, szinte faltam minden dolgot, ami a járgányokról szólt, haver. Én attól voltam boldog. Szekereket szerkesztettem, mint a féle nebuló, autóból, csapágy, csapágyból, meg autós. A guruló, csörgő, zörgő, ütött, kopott tákolmány. Egy szálkormány nélkül repített keresztül az utcán. Ha zuhogott, ha fújt, az utak szélén ültem, autókkal ébredtem, és autókkal szenderültem álomra. Mert számomra csak a sebesség létezett, és ha az ember már kiéhezett, mindegy milyen a gépezet. A cseles kis kéthengeres, frankon teljes gázzal, szakadéknek hátszélben, 2 perc alatt százzal, számuldott a szellők szárnyás, bár a cél még távol. Csöppet sem érdekelt, hisz kárpótolt a sebesség mámor. Mindenki ezzel vádol. A kilométer óra is csak lehúnyt szemmel számol. A gumi lángol, az autó szinte táncol, a lábam le nem száll a gázról. Sebesség mámor. Mindenki ezzel vádol, a kilométer óra is csak lehúnyt szemmel számol. A gumi lángol, az autó szinte táncol, a lábam le nem száll a gázról. És az első rally versenyek, még annyi csodát, a VFTS ladák és a kihegyezett Skodák, sok fantasztikus típus, és rajtuk sok-sok logó, és a mindenkit megfogó, spéci koppány kipufogó. Hatalmas sár, vagy a porami szál, számtalan tájtékzó gépsárkány, kavicsokat dobál, de mi csak ordítottunk mindent, mit a vezetésről tudtunk. Visszakettő padló, vagy a nagygáz kiskuplunk. A futamokon felbuzdulva, egyből irány a Murva, csak hajtottuk a vasat, amíg volt benne szufla. Szegény Isten adta magát, piszkosul elhagyta. Volt, hogy befigyelt egy árok, vagy elénk ugrott egy patka. Dobáltál seggét, nem volt bukócsőmű megvéd, mindez még jobban felpörgette az ember kedvét, ilyenkor pár pillanatra legbelül fellángol, és csak űzi, csak hajtja a sebesség mámor. Mindenki ezzel vádol. A kilométer óra is csak lehúnyt szemmel számol, de a gumi lángol, az autó szinte táncol, a lábam le nem száll a gázról. Önindító. Egy laza gázfröccs a kipufogón keresztül adrenalin bombát lök, libabőr a kézen és a szőrszálak a háton. Körülbelül úgy állnak, ahogy a lábam áll a gázon. Na ez az, amit szeretek, ha dolgoznak a szelepek, ha az út kövére feszülve sikítanak a kerekek, ha a turbó vígan fücsörészve vérvörösre hízzik, ha a szuper nagyon ízlik, s ettől vadabb, mint a grizzlik, csak repesztek, csak hajtok, mint egy bajnok. A külvilágot minden problémájával kizárják az ajtók. Magam mögött hagyva mindezt a zagyvaságot, szélsebesen hajtva nincs ember, akinek megállok. Ilyenné válok a motor duruzsolástól, a szúros benzingőztől, az égett gumiszagától, a süvítő széltől, az elsuhanó fáktól, minden egyes száguldáskor rántör a sebesség mámon.